Néhány körére 2009 Forma 1-es világbajnoka Jenson Button. Nem véletlen a taps, én úgy gondolom, hiszen ezzel a versenyautóval 2011-ben Jenson Button fantasztikus idén teljesített, háromszor tudott győzni, a már többször említett kanadai futamon végzett az első helyen az MT-26-ossal Jenson Button, a McLaren Mercedes pilótája, a magyar radion, valamint Japánban és első tudott lenni, és ezzel ért oda végül is az összetett világbajnokságban a második helyre Sebastian Vettel mögé. Hogy idén ki lesz a világbajnok, azt egyelőre nehéz megjósolni, hiszen 4 versenyhétvége, 4 konstruktőr, 4 különböző pilóta, amúgy is 6 világbajnok a rajtrácson, amúgy is sok, úgymond, hát szinte nem létezik a középmezőn 2012-ben a világbajnokságban, hiszen annyian érkeznek meg. A legutóbbi versenyben Bahrainben például Paul di Resta volt a meglepetés ember, a Lotusos Kimi Räikkönen, valamint Romain Grosjean mellett, tehát nagyon-nagyon sokan odaérhetnek a legjobbak közé. Ami azonban tény, hogy ez a versenyautó, amely most hamarosan beindul, 2011-ben második lett a világbajnoki pontversenyben, azzal a Jenson Buttonnal, aki hamarosan elindul, hogy megtegye utolsó köreit a Vodafone jóvoltából itt a belvárosi nagydíjon, a Bajcsi Zsilinszky úton, az Alkotmány utcán az 1,7 km hosszúságú pályán. És akik eddig még nem hallották, hogy milyen hangja van ennek a Mercedes motornak, milyen hangja van ennek a Forma 1-es, egészen lenyűgöző. Egyébként lehetett látni, hogy a gumik rengeteg port összeszednek. Ugye ez a helyszín itt a Városi utca, úgy, hogy nincsen felgumizva a pálya, tehát nincsenek betétfutamok, nincsenek előtte szabad edzések, időmérő edzések, nagyon koszorsak, és hát a gumin lehetett látni, hogy nagyon sok az apró kis porra, különböző koszdarabkák, az egyébként melegen nagyon puha gumiban, mivel ugye beleragadnak a mindenféle szemcsék. Éppen ezért Button elképzelhető, hogy egy kicsit óvatosabb lesz itt a végén, mert ez a gumi azért már nem olyan tapadásulag, mint az elején. Ennek ellenére 260 km/h-val haladt Button az első alkalommal, amikor mindezt elmondta itt a mikrofonjaink előtt. Most érkezik meg a pálya hátsó részére egy kicsit pörgetés, azért belefér, talán óvatosabban, mint az első 2 alkalommal, és utána az Alkotmány utcán indul visszafelé Jenson Button, hogy megérkezzen a fordítóhoz, oda a Bajcsi Zsilinszky útnál lévő lámpához. Button sisakja, én úgy gondolom, nagyon sok Forma 1-es rajongó számára ismerős, az a kék fedél ott a tetején. Mindenki tudja, hogy kiről van szó, nem véletlen, hiszen 12 esztendeje versenyez a Forma 1-ben, akár a Hondával, akár a Williams-szel, akár a McLarennel, és a újabb forgatások középen én azt hiszem, hogy azok a nézők, akik a helyszínen követik az eseményeket, annak, ami most történik ott az Arany János utcánál, nagyon-nagyon örülnek, hogy úgy mondjam, mód felett örülnek, óriási füst felhúznak. Egy kis sárgára vált, de hát ezzel nem nagyon törődök, én úgy gondolom. A McLaren Mercedes versenyzője, neki nem kell a közlekedési lámpákra figyelnie, neki csak arra kell figyelni, hogy a kordonok között a lehető legbiztonságosabb, de a lehető legnagyobb sebességgel érkezzen meg az Alkotmány utcára, és utána forduljon a Parlament felé, erre a lényegesen rövidebb egyenesre, ugye 1200 méter nagyjából ez a rész, amit itt a Bajcsi Zsilinszky úton megtesz Jenson Button, és utána ez ahhoz mérten már nyújtpart ki, hogy úgy mondjam. A Parlament előtt, talán önök is látják otthon a képernyők előtt, és itt a helyszínen és a kivetítőn rengetegen vannak, végig mindenhol tömött sorokban állnak a nézők. Én úgy gondolom, hogy május 1-én azok, akik valamelyest is vonzódnak a technikai sportokhoz, azok mind-mind kizarándokoltak ide Budapest belvárosába. Amúgy is gyönyörű az idő, az előtt hát megsettoltuk, hogy 47-48 fokos is lehet akár az aszfalt, de az biztos, hogy 31 fok van, tehát kánikulai időjárás, majdnem olyan, mint július végén vagy augusztusban, amikor a Forma 1-es magyar nagydíj zajlik. Ez volt tehát az utolsó. A Forma 1-es világbajnok, de lehet talán elképzelhető, hogy lesz ráadás, nem lesz ráadás.
Jenson Button tehát visszatért, és a garázs előtt áll meg a versenyautóval, de megy tovább van még egy kör, tehát 3 kört tesz meg búcsúzóul Jenson Button Budapest belvárosában. Integet a nézőknek, egy nagy tapsot biztos, hogy megérdemel a 2009-es világbajnok pilóta, aki eddig ebben az évben egy futamot már nyert, az előző esztendőben 3-at, de kiindulva az erőviszonyokból és látva azt, hogy bizonyos pályatípusukon, bizonyos karakterisztikájú pályákon, bizony ez a versenyautó nem is ez, de a továbbfejlesztett változata az MP427-es nagyon gyors tud lenni. Én úgy gondolom, hogy ebben az évben látunk még hasonló ünneplést a különböző Forma 1-es helyszíneken, legyen szó akár Barcelonáról, akár Monte Carlóról, vagy éppen Kanadáról, ahol amúgy is nagyon szeret versenyezni Jenson Button, és természetesen a Magyar Nagydíjat is ide sorolhatjuk, ahol július utolsó hétvégén láthatjuk majd a Hungaroringen többek közt Jenson Buttont is, és a teljes Forma 1-es mezőny. Még egy megpörgetés a parlament előtt kialakított részen, és aztán elindul visszafelé a garázs irányába Jenson Button. Mindenhol, ahol elhalad, köszöntik a nézők, és ő most már, hát ellentétben az előbbi néhány méter, amit megtett az utolsó kör elején, most már nem integet, hanem telegázzal érkezik, hogyha jól látom, a futamot és magát az esemény majd, hogyha abba adja a gumi égetés Jenson Buttonnak, a Gundel Takács Gábor fogja leinteni itt a helyszínen. Egy nagy tapsot kérünk kollégámnak, Gundel Takács Gábornak. És most érkezik Jenson Button az Arany János utcai metró megálló előtt az utolsó néhány méterre. Hát ezt a versenyt biztos, hogy ő nyeri, mert hogy nincsen más, de én úgy gondolom, hogy felejthetetlen élmény volt látni egy és ennek a hatása pedig az, hogy a közönség tapsban tört ki. Kedves nézők, Jenson Button tehát itt volt, és láthattuk őt. Majdhogy nem versenyzés közben, most huppan le az aszfaltra, a súlyja szó.